Oláh Tamás természetgyógyász vagyok. 2008 óta folytatom ezt a tevékenységet. Elsősorban biorezonanciás, mágnesterápiás, dohányzás leszoktatással foglalkozom. Ezen idő alatt közel 3000 sikeresnek mondható kezelésen vagyok túl. A leszoktatás tulajdonképpen mobil Celcom nevezetű biorezonanciás készülékkel történik, amiben számítógéppel van össze. A leszokni vágyó olyan jellegű rezonancia hullámokat kap a szervezetébe, amiből fizikálisan gyakorlatilag nem vesz észre semmit. Ennek ellenére mégis hatékonyan elősegíti, hogy a szervezetben fölszaporodott méreganyagok, elsősorban dohányzás által bevitt, tehát nem csak a nikotin, hanem kátrány és minden más egyéb égés termékek is kivezetődjenek a szervezetbe. Azért fontos tudatni mindenkivel, hogy a dohányzás leszokás az nem úgy oldja meg a problémáinkat, ez a kezelés nem úgy fog nekünk segíteni, mint amikor beveszek egy gyógyszert, hogy elmúlt, megszűnt a fájdalom. Tulajdonképpen segít, tehát aki konkrétan elhatározta magát, hogy le szeretne szokni, annak tudunk egy olyan fajta segítséget nyújtani, aminek a hatására kevésbé lesz jelen neki az elvonási tünet, kevésbé jelentkezik, felgyorsítja a szervezetből az eddig már a dohányzás folyamán bejutott méreganyagoknak a kivezetését. Napról napra egyre jobban érzi ő maga is, de persze megvannak ennek az orvosi és az egyéb módszerei is, hogy ki is tudják mutatni, keringésjavulás, más egyéb ízérzés, szaglásérzés, rengeteg pozitív dolog történik. És amikor ezt a pozitívat érzékelem, akkor tulajdonképpen csak egy lehetőséget kaptam arra, hogy dohányzom, vagy nem dohányzom. Én választom meg az utamat, én döntöm el, hogy mit csináljak. Aki viszont a biorezonanciás dohányzás leszoktatás módszerét választja, egy olyan jellegű segítséget kap ehhez az egész dologhoz, hogy sokkal könnyebben, sokkal kevesebb áldozattal, sokkal kevesebb kitartással is eléri a célját, és ismét a nem dohányzók körét gazdagít. Mágnesterápiás, biorezonanciás, dohányzás leszokást elősegítő kezelés ez a kezelés tulajdonképpen. Ez arról szól, hogy amennyiben elhatároztad magad, hogy szeretnéd letenni a cigarettát, akkor egy nagyon nagy segítséget fogsz tőle kapni. Ahhoz, hogy jól értsük ezt a dolgot, hogy szétbontjuk ezt a mondatot, mágnesterápiáról azért beszélünk, csak mindösszesen, mert elveiben van jelen a mágnesesség, amit ugye megtanultunk már régen általános iskolában, hogy negatív a pozitívot szintja. A biorezonancia egy olyan fajta stimuláció a szervezetnek, ami sejtszinten hajt végre változásokat a szervezetben. Ezek tulajdonképpen ártani különösebben nem tudnak, csak elő tudnak segíteni bizonyos dolgokat a szervezetedben. Ugye kiindulási pontként elég, ha kiindulunk abból, hogy a dohányzás folyamán nem tudom, biztos csináltál olyat, hogy beleszívtál egy nagyot a cigarettába és kifújtad letüdőzés nélkül, látod, hogy micsoda óriási nagy füsthalmaz keletkezik. Ugyanez, hogyha dohányos nyelven mondjuk, és azt mondjuk, hogy normálisan dohányzod, akkor beleszívsz, letüdőzöd, leküldöd a tüdőnek a legmélyebb ujjaiba ezt az égésterméket, füstanyagot, kátrány, nikotin, minden, ami bekerül a szervezetedbe. Ugye itt az első számú fő probléma az abban rejlik, hogy elvileg a tüdőnek a légzőfelülete, az oxigénfelvevő felülete az egy teniszpálya nagyságú terület. Attól függetlenül, hogy ez aránytalan nagyságú szerven van jelen a szervezetedben, most erre érkezik be ez a rengeteg füst és biorezonanciás dohányzás leszoktatás, az arra való, hogy van a hasadon egy elektróda, ami ad egy betápjelet a készüléknek. Van egy tégely elektródánk, ahova előzetesen elhelyeztük az általad elszívott cigarettacsikket. A te általad kibocsájtott rezgéseket a készülék tudja analizálni fogni. A tégelyből kibocsájtott rezgéseket, tehát a cigarettacsikben benne levő égéstermék maradványokat tudja analizálni szintén. Ebből az egészből csinál egy úgynevezett biofeedbacket, azaz visszacsatolást. A visszacsatolás az tulajdonképpen az, ami a kezedre, lábadra kimenő jel. Ez a jelmenet, amikor bekerül a szervezetedbe, sejtről sejtre megy szépen körül. Annyit kell hozzátenned ehhez az egész történethez, hogy most lehetőség szerint 3 napig semmi szín alatt egy 100 cigarettára se gyújtsál rá. Bármikor úgy érzed, hogy most itt az ideje, most jól esne, akkor megiszol egy nagy pohár vizet. Egyébként is a folyadékfogyasztásnak őrült nagy jelentősége van. A terápia egyébként is kiegészítődik ezzel a történettel.
És tulajdonképpen úgymond kimossa, kitisztítja a szervezetedből ezt az egészet. 3 nap alatt olyan állapotba kerül a szervezeted, mint hogyha önállóan te magad 3 hónappal ezelőtt elnyomtad volna a cigarettát, és nem gyújtottál volna rá. Sokkal jobban fogsz ízeket érezni, szagokat érezni, jobb lesz a kedélyállapotod, kevésbé leszel fáradékony. Minden más egyéb dolog, amit egyébként a dohány, a nikotinok átrány, az égéstermékek által bevitt dolgok lassítanak a szervezetedbe, azok itt most neked pozitívan fognak jelentkezni.